phonétique. 28 betűje van fonetikusan, ugye az arab nyelvnek. On commence par alif, ba, ta, jim, ha, kha, dal, waw, 28. Tehát Alif, így nem tudom alif, ismételni. alif, 28. alif et A, c'est la première lettre. Mais nous, au Maroc, on a rajouté les 3 lettres qui n'existent pas en arabe. Ils ont des mal à les prononcer, le P et le G et le V. T, G, V. Ezeket a betűket a marokkóiak adták hozzá, ami a többi arab nyelven nem létezik, mert nem tudják kimondani. Et c'est juste avec le point. Donc c'est très És facile. tulajdonképpen a változást a pontokkal oldják meg. Mais les pays arabes, ils ont des mal à prononcer ces lettres-là. P, par exemple, ils ne peuvent pas. Opéra, elles disaient obra. Tehát például a P betűt az arab országokban, az arab nyelveken nem tudják kiejteni. Opera, tehát B betűt ki tud kiejteni a P helyét. Et nous, on est des Amazirs, c'est pour cela qu'on a cette possibilité de prononcer plusieurs phonétiques. Mi azonban, tehát a mi őseink, meg ahonnan mi származunk, vagy ahogyan származunk, mi amazírtok vagyunk, amit mi most úgy hívunk, hogy berberek, de ők amazírtok. Ők más nyelven beszélnek, máshonnan származnak, tehát ők ezeket a hangokat ki tudják ejteni. Alors en général, ça c'est, on est dans l'art, c'est l'art de la calligraphie. Ez ugye látjuk, ez a művészetileg a kalligrafikus Ça írás. c'est l'écriture de la machine, donc c'est rien à Ezt voir. ugye, amit itt látunk, tehát itt Donc il y a la différence. fönt, Ça, ugye látjuk, ez ugye felirat, azt már géppel írják, ez a jelenlegi arab írás. Alors, en général, on peut remarquer qu'il y en a 3 choses, en général, à l'écriture calligraphique. 3 Ugye, choses. amit itt megállapíthatunk, hogy van egy-két dolog, ami állandó, Il y en a des lettres attachées en gras, des lettres, des formes tehát vannak formák, amik össze vannak kötve, attachées. tehát kötöttek. C'est pas toutes les lettres attachées, mais la plupart. Nem az összes hang, vagy az összes betű van összekötve, de nagyon sok. Par exemple, le premier mot c'est la protection. Például jobbról protection, tehát védelem. Alors c'est combien de lettres? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ez 6 darab Attaché. betűből áll, ami össze van kötve. En calligraphie, c'est un peu compliqué parce que la forme de la lettre au début, c'est pas la même forme. Au milieu, c'est pas la même forme à la fin. Hát nem egy egyszerű írás, ugye a kalligrafikus írás, mert ugyanaz a betű, ami az elején, a végén vagy a közepén van, más formát vesz fel. Alors quand vous voyez donc qu'il y a la forme en gras, en prenant par exemple ça par exemple, Mondjuk ez a forma, et le point, les akkor van points, egy pont, les points, ensemble. vannak ugye pontok, Il y a la possibilité un seul point, van úgy, hogy egy pontot használ, ou bien 2 points, 2 pontot, ou bien 3 points. vagy 3 pontot. C'est rare de trouver 3 points. Nagyon ritka a 3 pont. La plupart c'est un point ou bien 2 points. Legtöbbször egyet vagy 2 pontot használ. Prenons par exemple cette forme-là. Hát nézzük, ez a forma. C'est rien sans le point. Ha nem tesz, ha nincs pont, nem jelent semmit. Un seul point en haut, Egy pont fent, ça donne N. N, mint a nana. En bas, B. Lent, B, En haut, N. N, N, B. B. 2, Ha 2 pont van, T, T, epsilon. Y. T, epsilon. Donc maintenant 3. Vegyük a 3. V, V. D, mint a angol van. Et ça c'est la lettre marocaine P. Meg a P betű, Comme ça. ami Comme ça. Marokkóban van. Comme ça donne comme ça la forme. C'est la même chose comme la dernière. Tehát ugyanúgy, ahogy ott látjuk. Et il nous reste les accents. Ça c'est És les akkor accents. jönnek a vesszők, illetve az akcentusok. Les petits, tehát a en vesszők. petit. Ugye vannak ezek a kis jelzések. Les voyelles, c'est les accents qui font les voyelles. Tehát a magánhangzókat gyakorlatilag a vesszők vagy az akcentusok adják. Par exemple, c'est la lettre B, B, c'est l'accent akcentussal, qui va changer le son de la même lettre. ugyanennek más hangot ad. Alors, en haut c'est bas, B, beau.
Ugye egyszerű. Ça va changer. Par exemple, ça c'est F, Fa, Fi, Fo. L, La, Li, Lo. D, Da, Di, Do. Ha, Ha, Hi, Hu. Voilà, en général. Revenons maintenant à la calligraphie. Il y en a en général 7. 7 Les kalligrafikus styles. írás van, úgy Et általánosságban. c'est tout à fait des règles qu'il faut respecter. És hát vannak olyan szabályok, amelyeket be kell tartani. Et avec le point, on mesure. Par exemple, la première lettre c'est Alif. Ez A. egy A, On mesure avec le point, comme ça, pour l'apprentissage. 1, 2, 3, 4. ugye 4 pont van, C'est la mesure avec laquelle on mesure. Parce que, és ugye 4 pont magasságban van ugye maga ez a betű. parce que c'est tout à fait des règles qu'il faut respecter. C'est pas l'écriture comme ça. Tehát nem mindegy, hogy most egy nagyobb, hogy mondjam, betűt írunk, de hát ennek ugye megvan a szabálya, hogy ez 4 pontos magasságú lehet. Le premier style, c'est un style qui s'appelle Koufik. Az első stílus az a kufik írás. Ça vient d'Irak, l'Irak. Irakból származik ez az írás, C'est géométrique. geometrikus írásnak is Et hívják. on peut dire que ce sont pas mal de grandes civilisations non arabes qui ont développé cet art-là. És nem arab civilizációk voltak, amelyek ezt a stílust, ami most is van, hát gyakorlatilag felfejlesztették. Alors l'Irak, ils ne sont pas des arabes à l'origine, c'est des Soumériens. Irakiak ugye nem igazán arabok. Et les Perses, les Iraniens, A perzsák az il y a un iránok, style perse, il s'appelle van egy perse. perzsa stílus, ami kifejezetes perzsa Et les stílus. Turcs aussi, ils ont inventé, développé 4 styles différents. És a törökök is 4 különböző stílust hát fejlesztettek ki. Le style Nasakh, Toulout, Diwan, Roka. Nasakh, Toulout, Diwan, Roka, ça, la Turquie. Törökország ezt a 4-et adta, Et à l'arrivée de l'islam à l'Afrique du Nord, les Maghrébins, les Marocains, ils ont inventé aussi leur façon artistique, comme ça, de c'est bien au dessiner. 8e siècle. Oui, exactement. És a Oui, 8. században a marokkóiak kialakítottak még egy másik stílust. comme ça. C'est marocain, on dit c'est le style marocain. Erre mondják azt, hogy ez a marokkói Avec, stílus. avec lequel j'ai réalisé le portrait des rois 2013. És 2013-ban a királyunk 6. Mohamed portréját Voilà, rajzoltam meg. Comme ça. Hát ugye a királyi palotának, hát jóval nagyobba, ez a kicsinyített mása. C'est son nom qui se répète. Gyakorlatilag az ő nevét hát ismételtem meg, és annak segítségével készítettem el a L'original, portréját. c'est grand dans dans le palais. Ouais. Hát a királyi palotában ez egy hatalmas. Alors la calligraphie traditionnelle, ça s'écrit avec le kalam, c'est des bambous taillés. Tehát a bambusz nádból készült hát írószerrel De készült. kalam. Kalamnak Aussi hívják. en anglais, en français, en Ezt espagnol. minden nyelven így hívják. L'encre, c'est de l'encre artisanale. Normalement, chaque calligraphe doit avoir ses astuces pour préparer son encre. La laine brûlée. Tehát minden művésznek saját hát, tintája van, amit saját maga fejleszt ki. Ebben benne van a gyapor, a gyapjú, meg mindenféle hát, növényi anyag, amiből kifejleszti a maga tintáját. Mais il y a maintenant de la calligraphie contemporaine, moderne, abstraite. Van jelenleg egy ilyen modern, mai kalligrafikus Comme írás, celle-là, par exemple. mint például ez. Donc ça c'est rien à voir, pas de signification, pas de message, pas de signification. Ennek nincsen mondani valója, tehát semmit nem jelent, ez csak szép, vagy különleges. Donc c'était notre calligraphie, Ez egy c'est abstrait. hát ez ilyen absztrakt, inkább így Et mondanám. ça c'est de la calligraphie, ça c'est de la calligraphie murale, c'est comme street art calligraphie. Aha. Voilà. Ez pedig egy különleges írás, amely gyakorlatilag megint egy ilyen absztrakt. Donc ça c'est pardon. Ça c'est Igen? voilà. Et Igen, aussi, il n'y a igen, pas igen. de signification. There is no meaning. There is no, only abstract. Nem, That's most is nem- classic, nem that's jó it, it's megköszönöm contemporary. meg. Jó, egy Thank you. hét múlva. Jó? Köszönöm. Köszönöm.
Voilà, on a le son est terminé. Hát kérem szépen, az órának vége. Merci beaucoup. Tehát most nekiállunk gyorsan és csinálunk magunk. Elle reste une chose, le plus jeune, elle va gagner un. A C'est le jeune. legfiatalabb. C'est le jeune, son nom. Son nom. Mi a neve? Comment il s'appelle? Marci. Marti. Marci. Marti. Gyere, nézd, hogy mit csinál. Mart. Alors Marti. Donc ça s'écrit à la phonétique. Normalement, c'est pas les lettres. Comme il se prononce. Tehát ezt a hallás után, mert te mondtad, hogy Marci, ő hallás után On írta l'appelle most le. M. Írd le, hogy Marci. Írd oda. Ça c'est le berbère. Ça c'est berbère. Nagy megmondja, jó? Tehát tenni Már. Szép írással. Azaz. Oui. Oké. D'accord. Szépen, már 25-en nézzük. Szerintem még itt nem. Marrakech. Többet. Ah oui, Marrakech. Tehát odaírta berberül, az, ami vagy kicsit a göröghöz, vagy a, hát nem is tudom, a ékíráshoz, vagy mihez Mais hasonlít. ce papier-là, il est un peu normal. Il faut laisser sécher 3 mois. Azt mondja, ez egy speciális papír, ráadásul ezt 3 hónapja vette, tehát ez teljesen új. Ez az írás, ez pedig ugye, hát különleges, ugye a különleges írás, ez itt Je rigole. Ne higgál meg. Tényleg különleges. Arab írás jobbról balra, Ne cinq balról minutes, jobbra cinq minutes. látod ugye a berber írás, illetve az ő leszínét. Non, ça c'est le nom. Mondom, hogy írja alá, mert ezt Hamza. neked Igen, ezt ki tudja még mennyit. nagyon megijedtem. Elle a eu tellement peur. Ezért jó Merci, fiatalnak lenni, látod? Kérhetek egy aláírást? Une signature. D'accord. Tehát Hamza. Vagy ide a hátuljára. Neki egy színjére. Il n'y a